Azt mondták, a lófa szálljon a picsámba, hallod? Tudod miért? Mert zsoké vagyok, bazd meg, rímzsoké. Kezdem, oké. Ja, adoptáltam egy lovat, a neve az, hogy Monokli. Ha elalszom, a szomszéd kis cseh este átjár leszopni. Monokli depressziós, nem bírja a sok szopást, mert jobban kikészíti, mint az ügetőn 10 körfutás. Az egyik éjjel, mikor benéztem a pajtába, látom a kis cseh megint ott van lófasszal a szájában. Ott Google Monokli alatt kélyesen a nymphomán is hagyja, hogy a lovan meg csak nyalogassa farpofán. Na most mi a fasz legyen? Kérdeztem magamban, de a lány elém ugrik nyomban és eláll az utamban. Azt mondja, ha már így összejöttünk, kár lenne elmenni, inkább ami a gatyámban van, azt elő kéne venni. Na én sem vagyok fából, előkapom a kárót, a csaj meg egyből rábukik és állítja a zászlót. Olyan nyálasan szopott, hogy a végére tócsában álltam, de nem volt ezzel gond, hiszen rögtön segbe kínáltam. Jól megbasztam hátulról, előről, aztán melbe is. Azt mondta, hogy elélvezzen neki, ahhoz kell ez is. Rajtam nem újjon kérlek, és adtam, amit elbírt, mikor megláttam, hogy nyugodtam, az ajtó résnyire nyílt. Kiáltott, mit gondoltok, a ribasz dühött tapja. Kiáltott, ha megfog, kötelet tesz a nyakamba. Mentettem a menthetőt, nem tudtam mire képes, de azt mondta a lánya, még csak most múlt el 6 éves. Hallod, Eki, mit szólsz ehhez? Még azt mondta a kis ribasz, hogy nem lehet elég korán kezdeni. Adtam neki. A csumi.